teljesen kicserélték. Na így ment a kocsival el, jaszkarizott végig. Maradjam a csöndben! Maga a showman kérte meg, hogy jó testvérhez méltón álljon a kamera elé, mivel ő egészségügyi okok miatt egy ideig nem mozdulhat jobban. Ő most kezelés alatt a mai napon. De egy vércsörgetezik, mi mennünk. És ez a lényeg. Látod, a cipő is ma hasonlít a Győzik is dolgozott. Gyerekek, ez az ember beteg. Rendelkezésének áll. És nézd meg a kabáttal is mit művel. Elkezdődött a forgatásán, hamar kiderült, hogy Zsolti tökéletes választás volt Győzi helyettesítésére, hiszen az öcs legalább olyan jól beszél, mint a showman. Ez mi érdekes? Változtatnak a dolgokon annyiba, hogy most én szeretnék Győzike lenni ebbe. Zsolti tehát a tettek mezeire lépett, és mindent megtesz azért, hogy a lehető legjobban Jó, de nincs helyette a te testvére! Eddig jó úton halad, így még az is előfordulhat, hogy hamarosan a Győzike Show-t átkeresztelik Zsoltika Show-ra. Ez mi vicc az egész? Ez mi vicc az egész? Ez mi vicc az egész? Mondjátok már meg, ez mi vicces az egész? Hát nem, anyugodjam! Mondd már meg, mi vicces az egész? Azt, hogy egész nap tönkretette az életemet, ez mi vicces? Üljél már, ne Mondjátok már! Még a f***omba a tévét! Győző! Győző! Hagyjatok! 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 A vérnyomása. Vedd be a csökkentőt, a vérnyomás csökkentőt! Hagyjatok! Győző! Megint orról vérezni fog az orrod? Hallod? Elmegy szerepelgetni! Hát elmegy szerepelgetni. Ki kell jönni miatta jönni a kórházból? Jobb, hogy pihenni! Nyugodjál meg, én Ha nem vizet adja már nekem, vizet adsz nekem te is! Hőzzé meleg te a! Ez mi előttünk egy hogyan van? nem a kis Jó lány. van, Zsoltika Show! Köcsön tévé. És akkor mi van olyankor, ha kölcsön, Győző! szarom le a kölcsön tévét, de szarom le a kölcsön Eltöröd a kezed. Mikor nem érdekel? Beteg vagy! Beteg vagy! Te beteg vagy! Nem kórházba kell menni, hanem elgyógyintézed.